A mérnök hallgatók számára meghirdetett Class Unitek verseny döntőjét május 25-én rendezték meg a Class Hungária Kft. Törökszentmiklósi gyártelepén. A döntőn a legjobb pályázatokat benyújtók közül 5 csapat vehetett részt, összesen 19 fővel. De néhány szó az előzményekről. A versenyre regisztrálni 2013. március 18-ig volt lehetőség, legfeljebb 4 fős, felsőoktatási intézményben nappali tagozatos diákokból álló csapatok számára. A feladat egy olyan gépcsoport tervezése, amely egy magajáró arató cséplőgép egyes funkcióinak végrehajtására alkalmas. A gépcsoportnak 3 egységből kell állni. A központi egységből, amit akár kombánynak is nevezhetünk, egy adapterből, amely a tervényt a fő egységbe juttatja, valamint egy szállítókocsi, amely az adapter szállítására szolgál, és a kombány vontatmánya. So it's the best condition to have an exciting and I think also interesting day here at Class Hungaria. And if I look at already at the vehicles, it will be very fantastic, I think. So I wish you a fair, interesting and technically demanding day today. A versenyre jelentkezők a tervezett gépcsoport működését és szerkezetét egyértelműen ismertető dokumentációt készítettek. A kitűzött határidőig a pályázatokat a Class Hungaria Kft. Műszaki osztályának mérnökei elbírálták. Azok a csapatok kaptak meghívást a döntőbe, akiknek a tervét az értékelésen a legjobbnak ítélték. A döntőbe válogatott csapatoknak a döntő napjáig meg kellett építeni a tervezett gépet. Körülbelül, ahogy számolgattuk, 2500 munkaórát igényelt, de ezen kívül a rengeteg gondolkodás, amikor az agytekervények jártak, ez persze még az plusz. Sepsiszentgyörgyről érkeztünk, a Brassói Transzilvániai Egyetemen tanulunk, jelenleg most harmadévesek, különböző szakokon. Van egy építészmérnökünk, 2 pedig mechatronika, robotikával foglalkoznak, én pedig gépészmérnök leszek majd. 3 feladatot kellett leküzdeni a versenyzőknek május 25-én. A mobilitási feladatot szállítási pozícióban kellett elvégezni. A kombány mögé van kapcsolva a szállítókocsi, rajta az adapter. A végrehajtás elején a rögzítőfék működőképességét ellenőrizték. Egy szlalom pályán bójákat kellett kerülgetni, a pálya végén megfordulva gyorsítani, majd állásig fékezni úgy, hogy a jármű első tengelye a célvonalon túlálljon meg. A feladatot időre kellett elvégezni. Gyerünk, tapsot kérek! Ez így nagyon jó. Tökéletes. Egy kis visszatás kollégák a versenyzők. Köszönöm. Kapodok, de megoldjuk újra. És akkor gyerünk, utolsó szekterek. Nagyon jó lesz, jöjjön csak! És még egy méter. Köszönjük szépen! Köszönjük szépen! És Zsolti behozta a szélben. Köszönjük szépen. És akkor gyerünk, hajrá, hajrá! És megvan az első szlalom, nagyon jó. Kis biztatást kérnék. Második, tökéletes. Szabad versenyt látható, de nagyon szépen veszik.
pályát. És akkor megvan az utolsó szem, és meg csak egy bolya. Nagyon jó, tökéletes. Gyerünk, gyerünk, és itt a célegyenes. Köszönöm a biztatást. Nagyon jó, gyerünk, gyerünk. Hát egy élő példát láttunk arra, hogy mennyire elkötelezett versenyzők vannak. Külön csapat, remélem, külön tapsot neki, rendben van ott. És arra is, hogy miért írtuk elő a bukókeret használatát. Ha már tudunk járni a kombájnnal, akkor végezzük el a szükséges feladatokat is, magát az aratást. A végrehajtás elején a kombájnak fel kell vennie az adaptert a szállítókocsiról, az aratás végén pedig ugyanoda kell azt visszahelyezni. Az előírás arról szólt csak, hogy közvetlenül nem érhet a versenyző az adapterhez, vagyis ez a szerkezet, amit most igyekszik alkalmazni, erre a követelményre elvileg megfelel. És elindult, hajrá, megvan minden, és elindult a gyűjtés. És gyűlnek a kockák, gyűlnek a teniszlabdák, lehet, hogy kicsit gyorsabban a kelleténél. Termény, jelen esetben 100 darab teniszlabda, és 100 darab a teniszlabda átmérőjével megegyező élhosszúságú fenyőfakocka egy pályán került elhelyezésre. A feladat ennek a terménynek a kombájnba juttatása és 2 külön tárolóba szortírozása. Van még, tehát akár itt is fordulhat, ha gondolja. És kész van! Ha megtörtént az aratás, meg kell nézni azt is, hogy milyen erősek ezek a gépek, így hát a záró feladat egy fárasztó vizsgálat volt. A gépnek különböző akadályokon kellett áthajtania anélkül, hogy járó képtelenné vált volna, illetve bármely alkatrészét elveszítené. A pályán azok az alkatrészek, vagy ha úgy tetszik, akadályok kerültek elrendezésre, amiket a verseny kiírásban is láttak. Ezeknek a fizikai formáját javaslom, hogy amikor befejeztem a mondókámat, akkor egy körüljárás keretében is csodálják meg. Taktikai megfontolás tárgya lehet ugyanis. Hallod, szerintem ez a durva. Figyelj, felmegyek a hogy itt a bal kereken és a jobb feled mögött eltolva erre.
A versenyen tehát a való életben megjelenő problémákat kellett leküzdeni a versenyzőknek, ami kisebb-nagyobb sikerrel, de mindenkinek sikerült. Lássuk az eredményeket, 5. helyen a Classifiers csapata végzett, ők a Debrecen Egyetem hallgatói. 4. a mérnök palánták lettek, akik Brassóból érkeztek erre a megmérettetésre. 3. helyezett lett a Marosvásárhelyi Metalmobil csapata. Gratulálunk szívből, kérem fogadják el ajándékcsomagunkat, illetve 30 pontos ajándékot el. Gratulálunk, megnyugodtak, remélem. Nagyon szoros volt a verseny az első és második helyezett között. Ugye ez tipikus Murphy törvénye. A második helyezett lett a Foolish Engineers csapata Debrecen Egyetemről, akik egy Monitor TV birtokosai lehettek a mai napról. Szívből gratulálunk és nagyon szépen köszönjük. És akkor kizárásos alapon szívből gratulálunk a Kecskeméti Főiskola csapatának, a betakarítóknak, akik megnyerték a német utat, és megnyerték a Monitor. A díjakat a Klassz ajánlotta föl. A győztes csapat nyereményei tanulmányút, gyárlátogatás a Klassz németországi központjában és egy-egy grafikus munkállomás szintű laptop. A Foolish Engineers csapat minden tagja egy-egy Full HD LED monitor tévét kapott, a 3. helyezett csapat minden tagja 30 000 forint értékű ajándékutalvánnyal gazdagodhatott. Today in the competition it was really to see the spirit of the young engineers, to see the spirit of the Hungarian engineers and the motivation of the colleagues in all these functions. Az, amit csináltatok, amit tettetek itt, amit építettetek, az mindegyik számomra csodálatos alkotás, csodálatos munka, csodálatos mű, de a legnagyobb ajándék az az, amit meg tudtatok tanulni, amit ez alatt összeszedtetek. És egyben óva intellektiteket, hogy minden mérnökre jellemző ez, hogy szereti a szakmáját. De ott van a család, ott van a többiek. Tehát nehogy ez egy valamilyen drog legyen. Tehát vigyázzatok magatokra, mert már titeket elkapott egy olyan lendület, ami nem fog megállni.